Halihó srácok, régen volt videó, süt a nap, minden szuper, úgyhogy cseréljünk olajat. A legtöbb motoron, ami így nagy motor, itt elő szokott lenni az olajszűrő, ugye a leömlők és a kipufogó cső között, vagy csövek között pontosabban, viszont nálam, már is mutatom, ott van lent. Remélem látszani fog. Ugye a szűrő pedig mellette van, igyekszek majd úgy csinálni mindent, hogy jól lássátok. A legelső lépés ugye az volt, hogy üzemmelegre kellett helyezni a motort, tehát beindítottam, melegítettem, és ezzel már készen is vagyok. Szóval most akkor vegyük le az olajat. Ahogy látszik, szépen csurog az olaj, és ilyenkor érdemes a beöntő csavart is kivenni, mert akkor így, ahogy láttátok, nálam bugyogós lett, vagy hát ilyen szaggatottan folyik, az a lényeg, és azért kell kivenni, hogy kapjon levegőt, és akkor így nem fog fröcskölni sem. Én ezt elfelejtettem, úgyhogy ezt így muszáj volt kivenni, mert elfelejtettem, béna voltam, de ilyenkor sincsen semmi probléma, csak nem csapkod. Szóval most miközben folyik az olaj, le lehet venni az olajszűrőt is. Azért húztam fel most gumikesztyűt, hogy nyilván ne legyek olajos, illetve kevésbé égessen. Meg ugye közben bobrálok itt a kamerával, stb. Ami most következik az az, hogy még itt szépen csurog az olaj, addig meg fogom takarítani magát a szűrőt, és illetve visszarakom. Nagyon fontos, ahogy látszik is, itt a kipufogónál olajos lett, illetve a középsztender is, ezt takarítsuk le, mert rá fog égni, illetve utána nagyon-nagyon büdös lesz. Mivel ugye a kipufogó melegszik, és az ott égni fog. Ami a kipufogónak se tesz túl jót, nem csinál nagy gondot igazából, de büdös lesz. Meg füstölni fog. Úgyhogy erre figyeljetek oda, és akkor már is megtakarítom a szűrőt, addig itt szépen csurog. Akkor majd addig, ameddig csurog az olaj, addig megmutatom, hogy mit kaptam a szűrővel együtt. Van 2 darab bógyűrű, ami az egyik nagy, vagy hát a nagyobbik az ide fog körbe menni, a másik pedig, ha sikerül kierőszakolnom, ezt megtörlöm picit, az pedig oda fog menni, remélem látszik. Úgyhogy ezt már is kicserélem, és picit be fogom olajozni, hogy könnyebben a helyére menjen. Igazából ez csak segít neki, és megóvja attól, hogy véletlenül is lecsúszson róla, és akkor ugye elveszítse a szerepét, ami igazából az, hogy tömítsen.
szűrő. És mivel itt is gumi van, mind a két oldalon, ezt is érdemes egy kicsit megolajozni. Nyilván könnyebben a helyére csúszik, és akkor igazából csak egyszerű lesz a dolgunk. Ennyi az egész. Látjátok? És már ott is van a helyén, ahogy kell. És ugye a rugó arra hivatott szolgálni, hogy amikor betekered, ez fölnyomja a helyére. Még ilyenkor érdemes megcsinálni azt, hogy összehasonlítod a régi szűrővel, hogy pontosan és biztosan jót vettél le, mert szerintem senki nem örülne egy meglepetésnek, úgyhogy ezt érdemes megcsinálni. És itt van az olajleeresztő csavarom, és ez az alátét volt rajta. Hát egyébként érzésre alumínium, nem rossz egyébként, de keresünk egy hasonló méretbe egy rézalátétet. De nyilván ez nem lesz jó, majd mindjárt keresek. És akkor azzal rakom vissza. Tudjátok mi a furcsa? Utána néztem, és ez a rugó, ez biztosan nem innen jött, pedig egyébként innen esett le. Úgyhogy hát ez így lenne elvileg. Így. Ahogy látszik, hogy rugó nélkül. És amúgy nem tudom, hogy ez honnan jött, majd mindjárt utána nézek. Mondjuk ez egy kicsit így vicces lesz, de majd megoldjuk. Utána néztem ennek a rugós történetnek, és hát elvileg itt lenne benne, és akkor így megy rá az olajszűrő, viszont a régi, ja, nem hazudok, rugó, alátét, és így a szűrő, és akkor ugye elvileg ez nyomná egy picit föl. Viszont az előzőnél nem találtam alátétet, és hát ekkora a különbség, és nem tudom, hogy ez mennyire jó vagy rossz. Gondolkozok, hogy enélkül rakjam vissza, mert egyébként utána néztem, és nem mindenki rakja bele, vagy sőt nem is mindenkinél van. Úgyhogy egyelőre még kérdés, hogy benne hagyjam-e vagy sem, mert hogyha lenyomom, igazából ez csak feszíti egy kicsit jobban föl, más nem csinál. De mindjárt megmérem, hogy pontosan ez mekkora helyet jelentene, hogy ugye vele vagy nélküle. Ez így 18 mm. Nélküle meg próbálok pontos lenni. $19. De megmérem még egyszer, mert egy mérés nem mérés. Igen, 19,5. Hát, nem tudom. Végülis amúgy rosszat nem csinál, egyedül attól félek, hogy megkezdi itt a gumit itt az alján. Mert ugye mondom, alátét nem volt benne, ez fix, mert átdúrtam az olajat az előbb. És hát nem tudom, egyenlőre megpróbálom megnézni nélküle, hogyha sikerül, akkor valószínűleg így marad, rugó nélkül. Egyébként visszanéztem a felvételt, tényleg innen esett ki. Innen, úgyhogy vissza is fogom rakni. Így. És így fog visszakerülni a helyére. Sokan egyébként azt hiszik, hogy meg kell tépni a szűrő, illetve a leeresztő csavart, de ez egyáltalán nincs így. Megmondom őszintén, kocsiknál igazából, hogyha kézzel amennyire bírod, meghúzod, már az is tökéletes. Hiszen ugye ott nem fog igénybevételt kapni, vagy így rángatni, nem fogja semmi rángatni. Úgyhogy ezt is, amit csak a csukló bír,
Így, ennyi. Tudnám még húzni, de szerintem rohadtul felesleges. És akkor most jön majd a leeresztő csavar. Ezt is csak éppen csuklóból. Nem kell megtépni. Aztán meg lehet blokkot javítani, ami meg egyébként nem ér annyit az egész. Ugye mivel be van skálázva a kanna, nekem ugye 3,5 liter kell, annyit írt elő a gyártó, amikor a szűrő is cserélve van. Egyébként ugye visszaraktam a szűrőt meg az olajleeresztőt is, végére csak kinyögöm, és ugye most már vissza lehet majd önteni az olajat. Annyit csináltam, hogy lemostam még a motort végtisztítóval, mármint azt a részt, ami ugye olajos lett, és visszaraktam mindent, és akkor most jöhet bele az olaj, csak közben lemerült a kamera, úgyhogy aksit kellett cserélni. Úgyhogy itt van beskálázva, 3,5, ez 4 literes, tehát akkor itt van a fél liter, eddig ezt a részt bele kell önteni. Úgyhogy most ez jön. Na srácok, ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett, ha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, természetesen még beindítom, és még annyit elfelejtettem mondani, hogy mikor öntitek bele az olajat, érdemes nézni a leeresztőt, illetve a szűrőnél, hogy ne adj Isten folyik-e, és még egy pár napig, vagy igazából fél napig nézzétek meg, mert biztos, ami biztos, szerintem nem örülnétek neki, hogyha jelen esetben 3,5 liter olaj kifolyna a semmibe, és hát természetesen akkor mindjárt be is indítom. Szóval lássuk az eredményt, remélem fog változni. Mármint arra gondolok, hogy puhább lesz a váltás, illetve szebb lesz a maga a blokkhang. Na lássuk. Gyönyörű hangja van egyébként. Be is állítottam, mert egyrészt megfulladok sisakba, másrészt meg nyilván le kell, mert most nem akarom bőgetni. És hogy mik a tapasztalatok ezzel, hogy amint beleöntöttem, basszus, gyönyörű hangja van, és egyszerűen nem tudok rá mit mondani, álomszép a hangja, a lánc se csörög, semmi, és tényleg meg vagyok lepődve. Nagyon király. Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó. Remélem tetszett nektek. Még majd jönni fogok ilyenekkel, és úgyhogy ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot. Addig is legyetek jók a következő videóig. Sziasztok!